Sziasztok mindenkinek! Most szeretném bemutatni kollégámat, Oksana Bundát. Oksana az ICC Ukraine alelnöke és a Kijevi Gunda ügyvédi iroda alapító partnere. Oksana széleskörű tapasztalattal rendelkezik nemzetközi kereskedelmi és adójogi ügyvédként nem csak Ukrajnában, hanem Párizsban, Londonban és Zürichben is. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy támogatja az ICC Ukraine T és az újjáépítési Ukrajna programot. Oksana fogja bemutatni a következő 3 videót: ukrán jogi, banki és adózási szempontok, az ukrán kereskedelmi dokumentáció digitalizációja, valamint az ukrán tarifák és az általános forgalmi adó. Bárhogyan is kapcsolódsz majd az ukrajnai kereskedelemhez, Oksana által érintett témák ebben a 3 előadásban biztosan relevánsak lesznek számodra. És nem csak ennyi. Miután megnézted Oksana előadásait, biztos vagyok benne, hogy meg fogsz győződni arról, hogy az ukrán üzleti környezet átlátható és barátságos a külföldi résztvevők számára. Nos, nem is mondok többet, átadom a szót Oksanának, és szeretném felhívni a figyelmed arra, hogy ha szükséged lenne jogi szolgáltatásaira, az elérhetőségeit megtalálod a leírásban. Jobb kezekbe nem is kerülhetnél. Köszönöm, Alexi, ezt a bemutatást. Üdvözlök mindenkit, és szeretettel köszöntöm Önöket ebben a videóban, amely az ukrán jogi, banki és adózási szempontokat mutatja be, különös tekintettel a külföldi cégek ukrajnai kereskedelmére vagy a Rebuild Ukraine közszféra projektjeiben való részvételére. Ahogy Alexi is elmondta, az ICC felkért, hogy tartsak egy előadást, amelyben bemutatom az ukrán jog főbb elveit, ahogyan azok a jövőbeli kereskedelmi szerződésekre és külföldi befektetésekre vonatkoznak. Természetesen egy rövid videó előadásban nem remélhetem, hogy minden releváns jogi részletet lefedjek, ami felmerülhet. Azonban igyekszem elmagyarázni a legfontosabb fogalmakat és kérdéseket, amelyekkel Ukrajnában működve szembesülhetnek, különösen, ha a Rebuild Ukraine programban vesznek részt a lehető legszélesebb értelemben. Nézzük meg, milyen témákat készítettem elő Önöknek. Ahogy láthatják, sok pontot kell áttekintenünk a rendelkezésre álló rövid idő alatt. Igyekeztem ezt a listát a lehető legátfogóbbá tenni. Tehát ez magában foglalja az ukrán jogrendszer alapjait, azokat az alapvető jogi fogalmakat, amelyek az ukrán jogot megalapozzák, az ukrán szerződési jogot és a kereskedelmi dokumentáció digitalizációját, a kereskedelmi szerződések jogi védelmét, a kereskedelmi szerződések érvényesítésének módjait, a külföldi befektetésekre vonatkozó jogi védelmet, a szellemi tulajdonjogok védelmét, a kereskedelmi viták rendezésének módját, azt, hogy a külföldiek hogyan alapíthatnak vállalkozást Ukrajnában, hogyan lehet bankszámlát nyitni, milyen devizaszabályozás van érvényben, valamint a vállalkozási tevékenységekre vonatkozó főbb adókat, külön kiemelve az ipari parkokra vonatkozó adókedvezményeket. Végül néhány következtetés. Ennek és a következő 2 előadásnak a végére úgy kell éreznie, hogy a jogrendszer. Az ukrán jogrendszer alapjai és fejlődése. Úgy gondoltam, hogy egy rendkívül jó és informatív kiindulópont lenne, ha részletesen elmagyaráznám a modern ukrán jogrendszer alapjait, annak kialakulását és fejlődését. Fontos megjegyezni, hogy 1991-ig, azaz Ukrajna függetlenségének kikiáltásáig, az ország jogrendszere szervesen a szovjet jogrendszer, a szocialista jogi modell szigorú kereteinek része volt, amely jelentős hatással volt a későbbi jogi reformokra és a független ukrán jogrendszer felépítésére. Miután Ukrajna függetlenné vált, áttért a kontinentális jogrendszerre, amely magában foglalja a piacgazdaság és a demokratikus elvek szükséges elemeit. Az ukrán jogrendszer ma már a kontinentális, római-germán jogelveken alapul. Az ukrán jogrendszer alapvető elve a jogállamiság. Vagyis a jog minden állami hatóság vagy tisztviselő cselekedetei felett áll. A ratifikált nemzetközi szerződések, például az Emberi Jogok Európai Egyezménye, elsőbbséget élveznek a nemzeti törvényekkel szemben, de alárendeltek az alkotmánynak. Az igazságszolgáltatás a jogrendszer egyik kulcsfontosságú, független eleme, amely biztosítja a jogok védelmét és a jogállamiságot. A jogrendszer továbbra is fejlődik, különösen az európai integráció, a jogszabályok EU normákkal való harmonizációja és a digitalizáció terén.
Ez magában foglalja a digitális tranzakciókat és az e-igazságszolgáltatás bevezetését a joghoz való hozzáférés megkönnyítése érdekében. A korrupció ellenes keretrendszer önálló jogi keretet alkot. Ez a korrupció ellenes törekvés volt az egyik fő mozgatórugója a Prozorro, az ukrán közbeszerzési platform kialakításának. Természetesen figyelembe kell venni a hadiállapot hatásait is. Ideiglenes törvények és rendeletek, például a mozgósításról és az államosításról elsőbbséget élveznek a biztonsági szektorban. Ezek a modern ukrán kereskedelmi jog kulcsfontosságú pillérei. Most néhány olyan főbb szempontot ismertetek, amelyek befolyásolják az ukrán szerződési jogot. A 2004-es ukrán polgári törvénykönyv szabályozza Ukrajna szerződési jogát. Ez magában foglalja a szerződések megkötésére, teljesítésére, módosítására és megszüntetésére vonatkozó feltételeket. A szerződési jog az önkéntes szerződéskötés, a jóhiszeműség és a kötelezettségek megfelelő teljesítésének elvein alapul. A szerződések és más dokumentumok lehetnek kétnyelvűek is. Azonban érdemes megjegyezni, hogy Ukrajnában az ukrán a hivatalos nyelv. Ezért minden hivatalos dokumentumot ukrán nyelven állítanak ki. Ha segítségre van szüksége, cégünk több mint 20 éves tapasztalattal rendelkezik az üzleti jogi támogatás, szerződések és nemzetközi megállapodások készítése terén. A külföldi cégek ukrajnai tevékenységének kényelme és teljes megértése érdekében minden dokumentumot lefordítunk és hitelesítjük a fordításokat. Ha a jogszabály előírja az apostilleté, ügyfeleink számára beszerezzük az apostilleté az ukrán igazságügyi minisztériumtól a dokumentumokra. Fontos megjegyezni, hogy Ukrajnában a szerződéseket az ukrán jogszabályoknak megfelelően készítik el. Ezért lényeges, hogy szerződések vagy más jogi dokumentumok aláírása előtt professzionális ukrán jogi tanácsadóval rendelkezzen. Miután van egy szerződése, tudnia kell, hogyan érvényesíteni. A következő dián felsorolom a védelmeket, amelyek az ukrán szerződési jog alapján megilletik Önt. Bár az ukrán kereskedelmi dokumentáció digitalizációját részletesebben a következő videóban tárgyalom, itt is érdemes megemlíteni, hogy a digitális aláírások és az elektronikus számlák kulcsfontosságú elemei az ukrán dokumentumkezelésnek. Valójában sok esetben kötelező is. Ráadásul a digitalizáció folyamata nem állt meg a digitális aláírásoknál és az elektronikus számláknál. Ezek a gazdaság és a dokumentumkezelés szélesebb körű digitalizációjának részét képezik, amelyet Ukrajnában aktívan ösztönöznek, különösen a hadiállapot idején. További részletekért lásd a következő videómat, az ukrán kereskedelmi dokumentáció digitalizációja. Rendben, térjünk át a következő témára. Egy gyakran említett aggodalom a külföldi cégek részéről azokra a jogi rendelkezésekre vonatkozik, amelyek a szerződéses jogaik védelmét szolgálják. A következő dián bemutatom a főbb védelmi mechanizmusokat. Ahogy látható, többféle mechanizmus is rendelkezésre áll a szerződések érvényesítésére és teljesítésének biztosítására. A szerződés minden résztvevője jogosult a szerződés érvényesítésére, amelyhez bírósági védelem, peren kívüli rendezés, közjegyzői védelem, valamint végső soron nemzetközi választott bíróság is igénybe vehető. A szerződés teljesítésének biztosítására szolgáló mechanizmusok pénzügyi jellegűek, például bírságok vagy kártérítés fizetése, biztosítékok nyújtása, illetve bankok vagy más jogi személyek által vállalt garanciák formájában valósulnak meg. Ami azonban jelenleg különösen releváns lehet, az az, hogy az ukrán jog elismeri a vis major fogalmát. Ezért, ha a szerződéses kötelezettségek teljesítése háborús cselekmény miatt nem lehetséges, akkor nem lehet szankciót érvényesíteni vagy azonnali teljesítést követelni. Azt is meg kell említeni, hogy Ukrajna különösen törekszik a külföldi befektetések ösztönzésére. Ezért többféle védelmet is törvénybe iktatott a külföldi befektetők számára. A következő dián röviden áttekintjük ezeket.
A külföldi befektetések jogi védelme Ukrajnában a nemzeti garanciákat nemzetközi mechanizmusokkal ötvözi. A kedvező befektetési környezet megteremtését célzó speciális garanciákat törvényben rögzítették. 2025-től a hadiállapot és a háború utáni újjáépítés összefüggésében a következő mechanizmusok bírnak kiemelt jelentőséggel: állami garanciák, a kisajátítás elleni garanciák, veszteségek megtérítése, bírósági védelem, stabilizációs garancia, biztosítás, nemzetközi védelem. Ezután egy olyan kérdés következik, amelyet külföldi ügyfeleink gyakran felvetnek: az ukrajnai szellemi tulajdonjogok helyzete. A következő dián ismertetem ezekkel kapcsolatosan a helyzetet. Az Ukrajnában a szellemi tulajdonjogok védelmét a legfrissebb nemzeti jogszabályok és nemzetközi egyezmények szabályozzák. A szerzői jogokat, szabadalmakat és védjegyeket helyben kell bejegyeztetni. Az ukrán szellemi tulajdonhivatalhoz vezető linket az alábbi leírásban találják. Teljes körű közigazgatási és bírósági védelem áll rendelkezésre. Léteznek mechanizmusok a peren kívüli egyezségekhez is. Végül, ha büntetőjogi felelősség merül fel, a jogsértő fél pénzbírságra vagy akár szabadságvesztésre is számíthat. A szellemi tulajdonjogokat szabályozó általános szabályok és előírások megegyeznek azokkal, amelyek a legtöbb nyugati országban is elvárhatók. Ennek érdekében Ukrajna a következő nemzetközi egyezményeket és konvenciókat ratifikálta: a Berni Egyezmény, a Párizsi Egyezmény, a TRIPS megállapodás, valamint az EU-val kötött társulási megállapodás, amely az ukrán kereskedelmi jog EU jogához való harmonizációjának része. Ezért teljes körű védelemre számíthat, amennyiben rendelkezik a szükséges dokumentációval. Ha segítségre van szüksége, tudja, hol talál meg. Ha olyan szerencsétlen helyzetbe kerül, hogy komoly szerződéses vitája támad, világos eljárásokat kell követni, amelyeket a következő dián ismertetek. A viták rendezése az ukrán bíróságokon egyszerű, világos eljárásokkal történik. A követendő eljárások attól függnek, hogy milyen típusú vitáról van szó: polgári, kereskedelmi, közigazgatási vagy büntetőügy. Azonban mindegyik esetben a legfontosabb elemek a kereset benyújtása, az ügy elbírálása és a végrehajtás. Ha nem azt az eredményt kapja, amire számított, mindig van lehetőség fellebbezésre és felülvizsgálatra. A bírósági eljárás alternatívája lehet a független választott bíróság, például az ICC által kínált eljárás. Ez a lehetőség általában gyorsabb és olcsóbb, mint a hivatalosabb eljárások. Azonban, ha csak mindkét fél nem ért egyet, ezt az egyik fél nem kényszerítheti rá a másikra, kivéve, ha ezt már a vonatkozó szerződés tartalmazza. De most gondoljunk inkább pozitívabb dolgokra. Látja az üzleti lehetőségeket Ukrajnában, és szüksége van egy helyi iroda létrehozására. Nézzük meg, mik a fő lehetőségei a következő dián. Lehet, hogy fontolgatja egy ukrajnai jelenlét létrehozását. Ha igen, két fő lehetőség áll rendelkezésére: egy leányvállalat vagy egy képviseleti iroda alapítása. Ukrajnában a külföldiek könnyen alapíthatnak magáncégeket. A cégalapítás alapvető követelményei nem megterhelőek. Lehet egy vagy több alapító is. Az alapítók lehetnek magánszemélyek vagy külföldi jogi személyek is. Nincs minimum követelmény a társaság törstőkéjének összegére vonatkozóan. A cég vezetője egy magánszemély, aki lehet az egyik alapító, az alapító cég képviselője vagy egy helyi igazgató is. Nincs előírás az alkalmazottak számát illetően. Bizonyos tevékenységekhez szükség lehet további állami engedélyekre, de ezekből nincs sok. Alternatívaként lehet, hogy csak egy képviseleti irodára van szüksége. Ha úgy gondolja, hogy fizikai jelenlétre lehet szüksége Ukrajnában, szívesen megbeszélem önnel az igényeit, és tanácsot adok, melyik lenne az optimális struktúra ezek kielégítésére.
Természetesen, ha befektetést hajt végre Ukrajnában, az is természetes, hogy itt szeretné elhelyezni a személyzetét. A következő dián erről a lehetőségről lesz szó. Először is, a külföldi állampolgároknak joguk van Ukrajnában dolgozni. Ha önnek vagy bármelyik munkatársának Ukrajnában kell tartózkodnia, ez nem jelent problémát. A külföldiek lehetnek egy vállalat igazgatói, illetve civil szervezet vagy jótékonysági szervezet vezetői is. Ezekhez a célokhoz az állam kiadja a megfelelő munkavállalási engedélyt a külföldiek számára. Rendben. Egy bizonyos ponton, ha aktív szeretne lenni az ukrán piacon, bankszámlát kell nyitnia, biztosítási kötvényeket kell kötnie, és figyelembe kell vennie minden devizaszabályozást, amely hatással lehet a vállalkozására. Nézzük meg ezeket a következő dián. A banki és biztosítási szolgáltatásokkal kapcsolatban nincs oké aggodalomra. Ukrajnában minden igényét lefedő teljes körű szolgáltatást találhat. Itt jó választék van bankokból és biztosítótársaságokból, és könnyű elektronikus hozzáféréssel bankszámlát nyitni. Azonnali online fizetési szolgáltatások is elérhetők. A devizaszabályozás tekintetében az EU irányelvekhez való igazodás a piac liberalizációjának növekedését eredményezte. Azonban a devizakorlátozásokat jelentősen szigorították az orosz invázióval. Ezeket a szigorú devizakorlátozásokat mostanra enyhítették. Például jelenleg lehetőség van havonta akár 1 millió euró osztalékot is külföldre utalni. Továbbá minden olyan külföldi kifizetés, amely az Ukrajna újjáépítése programot támogató importot fedezi, szabadon teljesíthető. Azonban még mindig vannak olyan devizakorlátozási elemek, amelyeket figyelembe kell venni. Például a spekulatív tranzakciókra és a tőke kiáramlásra vonatkozó tilalmak továbbra is érvényben vannak. Most pedig rátérünk mindenki legkevésbé kedvelt témájára, az adókra, de Ukrajnában néhány kellemes meglepetés is várható ezen a téren. Ahogy látható, sok nyugati országhoz képest az ukrán adókulcsok viszonylag alacsonyak. A személyi jövedelemadó mértéke 18%. Ezt a kulcsot 5%-kal emelték meg a jelenlegi katonai helyzet fedezésére. Az általános forgalmi adó, ÁFA, szokásos mértéke 20%. A társasági adó alapkulcsa 18%. A munkáltatók által fizetett társadalombiztosítási hozzájárulás a munkavállalók bérének 22%-a. Vannak helyi adók is, például ingatlan, föld és idegenforgalmi adó. Ezeket a kulcsokat a lakóhely szerinti helyi önkormányzat határozza meg. Emellett számos adókedvezmény, csökkentés és mentesség is létezik. Ahhoz, hogy teljes mértékben megértse az önre vonatkozó adózási rendszert, szükséges lenne egy adótanácsadóval átbeszélni az önadózási helyzetét. További részleteket a vámokról és az általános forgalmi adóról a harmadik előadásomban, az Ukrán adók és vámok címűben is bemutatok. Ha ezek önre is hatással lehetnek, mindenképpen nézze meg ezt a videót. A lehetséges adókedvezményekről szólva, hozzáadtam egy extra diát az Ukrajna újjáépítése program keretében az ipari parkok számára elérhető adókedvezményekről. Az ipari park egy kijelölt terület, amelyen belül az ipari park résztvevői különböző gazdasági tevékenységeket folytathatnak, például gyártást, ipari és vagy háztartási hulladék feldolgozását, alternatív energiatermelést, energiatárolást, valamint tudományos és műszaki tevékenységeket, illetve információs és elektronikus kommunikációs területen végzett tevékenységeket. A fő adókedvezmények azok, amelyeket itt felsorolunk, nevezetesen a társasági adó, az ingatlanadómentesség, valamint az új berendezések és alkatrészek importjára vonatkozó általános forgalmi adó adólimentesség. Az újonnan importált berendezések és alkatrészek szintén mentesülnek minden behozatali vám alól. Azonban feltételek vonatkoznak majd ezekre. Ha érdeklik ezek a lehetőségek, nagyon szívesen beszélgetünk önnel részletesebben is róluk.
Nos, ennyi lett volna. Jelentős témakört érintettünk, és remélem nem túl felületesen. Már csak az maradt hátra, hogy összefoglaljam az eddig tárgyalt pontokat, és néhány személyes következtetést vonjak le. Íme az általam tárgyalt főbb pontok összefoglalása. Az ukrán jog ma már a római-germán jogrendszeren alapul, és egyre inkább harmonizál az uniós joggal. Minden szerződésnek ukrán nyelvűnek kell lennie, de lehet kétnyelvű is. Az ukrán kereskedelmi jog támogatja a kereskedelmi dokumentáció digitalizációját, teljes szerződéses és befektetési védelem biztosított. Külföldiek is alapíthatnak helyi céget és dolgozhatnak Ukrajnában, átfogó helyi banki és biztosítási szolgáltatások állnak rendelkezésre. A devizaszabályozás nem jelenthet problémát kereskedelmi célokra. Az adókulcsok más országokhoz képest nem magasak. Nos, ez volt az összefoglaló. Most néhány személyes következtetést vonok le. A fő következtetésem egyszerű. Ukrajna kedvező feltételeket teremtett a külföldi vállalatok számára az ukrajnai üzleti tevékenységhez, különösen azoknak, akik részt vesznek a Rebuild Ukraine programban. A külföldi befektetések előtt alig vagy egyáltalán nincsenek akadályok. Az adózási rendszer kedvezőbb, mint sok más országban, és ami a legfontosabb, a kereskedelmi jogi környezetben a jogszerűségre és az üzleti átláthatóságra helyezik a hangsúlyt. Nos, lassan ideje tovább lépni a következő előadásomra, amely az ukrán kereskedelmi dokumentáció digitalizációjáról szól. De arra az esetre, ha el kellene mennie, szeretnék még néhány szót mondani. Köszönöm, hogy megnézte a videót, Ukrajna jogi, banki és adózási szempontjai. Remélem, hasznosnak találta az információkat, és ha így van, nagy segítség lenne számunkra, ha rákattintana a tetszik gombra, illetve feliratkozna a csatornánkra, hogy naprakész maradjon. Kérlek, oszd meg ezt a videót és lejátszási listát kollégáiddal és üzleti kapcsolataiddal is. Nagyon hálásak lennénk érte. Mindenek előtt ne feledje, hogy az ICC Ukraine és partnereink itt vannak, hogy segítsenek. Ha további kérdései vannak, felhívhat vagy írhat nekem. Az elérhetőségeim ezen a dián találhatók, és az alábbi leírásban is elérhetők. Oksana Bunda a nevem. Várom válaszát.